Sziasztok! Egy új videósorozatba kezdünk, és most is itt van velünk Balog Attila, részmunkaidős hálózati varázsló, vagy nem tudom, hogy fogalmazzak. Attila, fogalmazunk, hogy mindenhez ért. A mostani részben kivesézzük az MTU-kat, és megnézzük, hogy hova tűnik a sávszélességünk. Attila, kezdjük az elején. Mi is ez az MTU? Maximum Transmission Unit, vagy ahogy a magyar emberek szokták mondani, ez az MTU. Az azt jelenti, hogy a hálózati interfészünk bármilyen hálózati eszközön maximum mekkora méretű csomagot vagy keretet tud átvinni. Természetesen ez attól függ, hogy ez most Layer 3 MTU, ahol csomagokról beszélünk, vagy Layer 2 MTU, ahol keretekről beszélünk. Hogy néz ki egy keret? Egy Ethernet keretnek mi a felépítése? Hát az Ethernet keret, mint minden más, tartalmaz valamiféle olyan részt, ahol a számunkra hasznos adat van, és van egy olyan része, ami a keretnek a továbbításához szükséges adatokat tartalmaz, ez pedig az Ethernet fejléc. Például? Miket tartalmaz? Hát, logikusan tartalmazza a cél MAC addresszt, ahova küldeni kell a keretet, a forrás MAC addresszt, ahova majd a keretre érkező válaszkeretet kell küldeni, illetve tartalmaz egy ilyen Ethertype nevű rövid 2 bájtos indikátort, ami azt meséli el, hogy vajon a payloadban milyen adat lehet, miként kell értelmeznie az eszköznek a benne tárolt adatokat. Ez egy IP csomag lesz, vagy akármilyen más protokollon, mondjuk IPv6-on vagy MPLS-sel továbbított adatról beszélünk. Fontos tudni, hogy az elején azért a Destination MAC address van, mert a fejlesztők, amikor ezt a protokollt összerakták, akkor próbáltak maximálisan optimizálni a dolgokat, és azt mondták, hogy elég az első 6 byte-ot elolvasni, hogy tudjuk, hogy hova kell küldeni a keretet, az összes többi az nem számít. Tehát akkor magában az Ethernet keretben van még egy payload, ami tartalmazza mondjuk az IP kereteket. Az IP csomagokat. Az IP csomagokat, amik az IP csomagok szintén megint 2 részre oszthatók, minden IP csomagnak van egy IP fejléce, ahol a csomag elküldéséhez szükséges információk találhatók, meg van egy payloadja, ahol meg a felhasználó számára értelmes kommunikáció történik, pedig ott van belőle egy TCP szegment, és abban meg mondjuk a mi HTTP kérésünk, amit letöltöttük a Facebookról, a kedvenc, nem tudom, macskás videónkat. Kicizás videó, mindig. És akkor az ott lévő adatok vannak benne, legalábbis az ott lévő adatoknak egy része. Tehát lényegében egyik keret a másik keretben van, ezért jócskán lefoglalja a sávszélességünket, de mi történik, hogyha mondjuk egy nagyobb csomagot akarunk kiküldeni, mint amit engedélyezett a hálózatunkon? Hát természetesen mi akarjuk elküldeni, mi csak akkora csomagot tudunk kiküldeni, ami akkor a hálózatunk, a hálózati interfészünknek az MTU mérete, tehát a Maximum Transmission Unit, az meg fogja határozni, hogy mekkora lehet a maximális IP csomag, amit elküldünk. Jellemzően ez a hétköznapi használatban lévő eszközöknél, az Ethernet eszközöknél ez 1500 byte szokott lenni. Tehát 1500 byte méretű IP csomagot tudunk elküldeni. Ha a hálózaton, ahova beküldjük ezt a csomagot, mindenütt legalább ekkora MTU-val rendelkező interfészek találhatók, akkor ez a csomag gond nélkül el fog érni a célállomáshoz, és a célállomás és a forrásállomás között létrejön egy kommunikáció. Ha viszont bármi máshogy lenne, akkor vannak problémák, és a problémákkal valahogy megküzdünk. Vagy nem mi, hanem a protokollok. Tehát akkor vannak ilyen bizonyos protokollok, amik képesek megküzdeni ezekkel a problémákkal, például lecsökkenti a frame-et, vagy feldarabolja, vagy valami hasonlót. Attila, hol találkoztál ilyen hibákkal, hogy például nagyobb csomagot küldtünk volna ki, mint amekkorát lehetett volna a hálózaton? Ezt ne így mondjuk, hogy nagyobb csomagot küldtünk volna ki, mert nem tudunk kiküldeni. Nagyobb méret, igen. Tehát a hálózaton igen. Nagyobb csomag próbált átmenni, mint ami ott elfért volna. Igen, ez egy ilyen összetett, ilyen komplexebb probléma volt. Ahhoz, hogy megértsük, hogy mi történik ilyenkor, hát nyilván az történik, hogy valamilyen módszerrel át kell vinnünk a nagyobb méretű csomagot az IP hálózatunkon. Ez IPv4 esetén teljesen jó lehetséges, van rá mechanizmus, fogjuk a csomagot, és akkor elvágjuk, hogy átférjen. És akkor maradékot meg elküldjük egy másik IP csomagként. Ezt a folyamatot a fragmentálásnak, IP fragmentationnek hívják. Nem kifejezetten optimális esemény, ugyanis a routernek egy csomó erőforrás elmegy azzal, hogy igazgatja a fejlécben a biteket, meg számolgat, hogy pont megfelelő méretűek legyenek a fragmentek, utána azokat egyesével elküldi, és ez a mutatvány ez a fogadó hosszan is majd le fog játszani, csak pontosan fordítva, hogy neki össze kell rakni a megérkezett a fragmentekből az eredeti IP csomagot, hogy tudja értelmezni a tartalmat. Ráadásul ezt tartoznak mindenféle érdekes ilyen
ilyen timerek, ilyen idők, hogy maximum hány másodpercen belül kell megérkezni az utolsó fragmentnek, az egyes fragmentek tartalmazzák, hogy őt honnan vágták ki a csomagból, van-e még utána további fragment, vagy nincsen további fragment. Tehát egy eléggé macerás és hosszadalmas folyamat is tud lenni, hogyha valahol mondjuk egy ilyen lossy hálózatunk van, tehát egy olyan IP hálózatunk van, ahol elveszthetünk csomagokat. Fragmentálás esetén a legnagyobb büntetés az, hogyha mi szétvágtunk egy csomagot több részre, és az egyik fragment elveszett, az egész csomagot újra kell küldeni. Nem tudjuk csak azt az egy fragmentet újra kérni. Tehát eleve ez nagyon sokat csökkent a hatékonyságot, de a célt elérjük vele, mert azt mondjuk, hogy a nagyobb csomagot nem dobtuk el, hanem mégiscsak átküldték, és legfeljebb valakinek rossz volt. Ez nem probléma olyan viszonylatban, ami mondjuk az én számítógépem, meg a te számítógéped. De ha megnézzünk egy ilyen szolgáltatói hálózatot, ahol egy ilyen routerre több ezer, akár több tízezer felhasználó csatlakozik, és mindenkinek minden egyes IP csomagját neki kell állnunk szeletelni, mert valamilyen oknál fogva nem tudjuk kiküldeni, akkor az ott bizony azt fog eredményezni, hogy nagyon-nagyon sok erőforrás az el fog menni ebből a routerből arra, hogy szeletelgeti a csomagokat. Ez jellemzően úgy fog jelentkezni, hogy a processzor az a szokásos nominális terheléséről valahol 100% környékére ugrik, és egy idő után már mondjuk egy kisebb rántottát meg lehet sütni, az egész készüléken annyira melegé válik. Logikusan ilyenkor a szolgáltató azt mondja, hogy hát ezt a problémát ezt meg lehet oldani, kikapcsolom az IP fragmentálást. Mi történik? Kipróbálja a mérnökünk, elírja a ping 1, 2, 3, 4, tehát teljesen jól működik, nincs ezzel semmi probléma. Nem kell ide fragmentálás. Ez a dolog teljesen jól működik egészen addig, amíg tényleg nem érkezik egy olyan csomag, amit nem tudunk átküldeni. Mert ha már utána nem tudjuk lefragmentálni ezt a csomagot, akkor egyetlen egy dolgot tudunk vele csinálni, eldobni. Ez körülbelül úgy jelentkezik a felhasználó részéről, hogy beírja azt, hogy kicicásvideo.hu Enter, és nem történik semmi. Utána logikusan mondja, hogy figyelj, pingesd meg, azt hallottam, az ping az nagyon menő. Beírom ping, kicicásvideo.hu, Enter, az meg ping. Hát akkor az mi az a probléma? Hogy lehet? És akkor itt az a probléma, hogy a kis csomagméret az átfér a hálózaton, de a nagy csomagméret az meg nem fér át a hálózaton, és mert valaki kikapcsolta a fragmentálást, megakad. És ott eldobódik. És egészen addig a pontig, amíg a csomag fragmentálás nélkül meg tud érkezni, addig átmegy, de sajnos ez rajtunk nem segít, mert mi egy azon a ponton túl vagyunk. De a szolgáltatónak segít, mert a processzor terhelése. Természetesen, és erre vannak más módszerek, hogy hogyan tudják ezt a fragmentálásból adódó, meg MTU méret eltérésből adódó problémát kezelni. Például? Például, ha TCP protokollt használunk, akkor a TCP protokollnak a szegmens méretét tudjuk állítani. Ez egyszerűen mondhatjuk úgy, hogy jó előre lecsökkentjük kisebbre, hogy amikor köré csomagolódik minden IP csomag, Ethernet keret, akkor még biztosan olyan méretű legyen, ami a hálózaton gond nélkül át tud haladni. Ezt az MSS állítást, ezt kézzel is megcsinálhatjuk, hogy kiszámoljuk mi, hogy mennyi legyen, vagy ha olyan intelligens a hálózati eszközünk, az figyelembe véve azt, hogy mekkora az ő általa ismert hálózati útvonal, akkor ő ezt automatikusan meg tudja csinálni, és be tudja állítani. De természetesen csak TCP-re igaz, mondjuk UDP-re ez a módszer ez már nem működik. Illetve van még egy másik érdekes megoldás, amit szintén lehet használni, hogyha a hostok egymás közt valamilyen módszerrel megállapítják, hogy a köztük lévő általuk ismeretlen hálózatnak mekkora a maximális átviteli kapacitása, mekkora maximális csomagmérettel lehetséges a kommunikáció. Tehát egyfajta módon felfedezik a hálózatnak azt a képességét, hogy mekkora az útvonalban mérhető MTU, és ezért hívták ezt PMTUD-nek, vagyis Path MTU Discovery-nek. Ez a mechanizmus teszi lehetővé, hogy a két kommunikáló host, mielőtt elkezdeni a tényleges kommunikációt, még először végig próbálja az utat, hogy mi az a legkisebb szűk keresztmetszet, amihez az egész kommunikációt majd hozzá kell állítani. Jól tudom, hogy ez ICMP protokollt használ? Így van, így van. Ez arra alapul, hogy egy nagyméretű csomagot próbálunk átküldeni. Hát mi a nagyméretű csomag? Az a nagyméretű csomag, amit én úgy gondolom, hogy én ki tudok küldeni. Annál nagyobbat nyilván felesleges lenne küldeni, mert ki se tudnánk küldeni. Másrészt ez lenne az optimális kommunikációs méret. És ellátjuk egy speciális kis bittel, ezzel a DF bittel, a don't fragment bittel, hogy engem nem szabad fragmentálni bittel. Ez egészen addig halad a hálózatban, amíg nem találkozik egy olyan routerrel, ahol a kimenő interfész az bizony kisebb, mint a kérdéses csomagnak a mérete, és akkor fragmentálni kellene. Viszont ott van rajta a kis don't fragment bit, ezért nem lehet elfragmentálni. Cserébe a router ezért megállapítja azt, hogy jó, akkor ezt nem lehet átküldeni. Én bizony szólok egy ICMP üzenettel a küldenek, hogy ez a csomag ez túlságosan nagy lesz. Ez egy ICMP unreachable üzenet lesz, és abban benne lesz az a typecode, hogy packet too big, fragmentation need, tehát túl nagy a csomag,
kisebbre kellene darabolni, de nem lehet, és a fragmentation az meg le van tiltva a DFP-tel. És mi, hogyha én letiltom az ICMP csomagokat? Hát akkor ez a mechanizmus megszűnik működni, és akkor eljutunk egy olyan állapotba, mint amiről beszéltem, hogy a két vég azt gondolja, hogy a hálózat transzparens és képes átvinni a dolgot, és valójában nem. És minden egyes olyan csomag, ami utána ezen a hálózaton szeretne átmenni, és valamilyen oknál fogva a routerek nem tudják fragmentálni, mert tiltva van, vagy valami olyan egyéb mechanizmus gátolja meg ezt a fragmentálást, azt sajnos a routerek csak eldobni tudják. És ez számunkra azt eredményezi a két vége, hogy nem lehetséges majd a kommunikáció bizonyos csomagméret fölött. És mi, hogyha esetleg a csomagméretet meg szeretném növelni, tehát nem csökkenteni, hanem például 1500 byte-nál nagyobb csomagméretet szeretnék kiküldeni, hogy növeljem a hatékonyságot, hogy minél kevesebb fejlécüzenetem legyen. Ez természetesen lehetséges, ehhez arra van szükség, hogy az egész hálózatot, ahol ez a kommunikáció zajlik, ezt mi a saját kontrollunk alá tudjuk hozni. Nagyon jellemző alkalmazás erre például egy ilyen helyi hálózatban, mondjuk egy NAS vagy egy storage megoldás esetén, IP fölötti storage-nél, hogy minél kisebb legyen az egy adott átvitt csomagra eső fejléc, vagy Ethernet headernek az aránya a teljes átvitt bytehoz képest, hogy megemeljük ezt jó nagyra. Beállíthatjuk, akár jellemzően ilyen 9K-s MTU-t szoktak ilyenkor használni, és akkor ahhoz képest, a 9000 byte-hoz képest az a 20 byte-os IP fejléc, meg a 14 byte-os Ethernet header az nagyon kevés, mintha mondjuk egy 40 byte-os legkisebb elküldhető IP csomaghoz néznénk ezt az egész dolgot. Ott például már adott esetben összemérhető konkrétan az overhead, a plusz headerökből származó egyéb szükséges adatmennyiség, meg a számunkra hasznos adatmennyiségnek az összege. És ennek megfelelően ott hatékonytalanabb lesz a kommunikáció, mondhatni ugyanakkor a rendelkezésre álló Ethernet sávszélességből sokkal kisebb IP sávszélességet tudunk majd kihozni. És Attila, mi a helyzet a tunelekkel, a VPN tunelekkel? Hát mint minden VPN tunel, az is valamilyen formában, vagy 2-es szinten, vagy 3-as szinten további csomagolást fog eredményezni. Tehát Layer 2 vagy Layer 3. Layer 2 vagy Layer 3 szinten, így van. Ugye a leggyakrabban használt Layer 2-es tunel, amit nem is nagyon szoktunk tunelnek tekinteni valójában az a PPP over Ethernet, amikor egy pont-pont kapcsolatot építünk ki egy Ethernet hálózat fölött. Tipikusan optikai GPON hálózatoknál használják ezt valamilyen örökségként még a 2000-es évek broadband hálózatából, ahol ez elsősorban a DSL környezetben terjedt el. Ebben az esetben egy 8 byte-os kis PPP over Ethernet header fog oda kerülni minden egyes IP csomagunk elé, ami azt eredményezi, hogy hiába tudnánk mi 1500 byte-nyi IP csomagot kiküldeni, már lekajálja előtte belőle a PPP over Ethernet header azt a 8 byte-ot, és akkor ott már nekünk csak 1492 byte-unk lesz, amit feltölthetünk IP információval, míg elképzelhető, hogy a küldő szerverünk majd egy 1500 byte-os csomaggal próbál válaszolni. Hogy ilyenkor a fragmentálást elkerüljük, akkor valamilyen meglévő mechanizmus, tehát az MSS-nek a beállítását meg kell tudni csinálni. Ezt meg tudja csinálni a készülékünk, ha a készülékünk tudja, hogy neki mekkora a maximális használható IP csomag mérete, de ha a készülékünk is egy olyan helyzetben van, hogy nem lát rá a hálózatnak arra a szegmensére, akkor egy további lehetőség az, hogy a hálózatnak a legszűkebb szegmense valamilyen formában interakcióba lép a kommunikációval, és ahogy felépül a TCP session, ő tudatosan lehúzza olyan picire a max segment size-nak a méretét, hogy neki ne kelljen majd később fragmentálni. Tehát ez csak a TCP sessionekre igaz, ugye? Ez így van, sajnos UDP esetén erre nincsen lehetőség. Az UDP, ahogy a neve is mondja, User Datagram Protocol, ott az operációs rendszer az tényleg maximális teret ad a felhasználónak. Ott, ha UDP csomagok nagyméretűek jönnek, akkor sajnos a router fragmentálni fog, és nem fogunk tudni mit csinálni. De természetesen ezt is ügyesen ki lehet kerülni. Ha UDP-t használunk, akkor használjunk kis csomagméretet, illetve nem mi, hanem az alkalmazásunk, és ez így is történik. Jellemzően UDP-t használunk videóstreamingre, videokonferenciára szokták ezt használni, és ott a használt RTP protokoll az egyrészt saját maga rendelkezik fragmentációs megoldással, amivel nem kell nekünk foglalkozni, azt megcsinálja alkalmazás szinten. A másik lehetőség, hogy kellően kis csomagméretet használ. Tipikusan voice over IP szolgáltatásoknál messze 200 byte alatti csomagméretekről beszélünk, videónál 576 byte alatti csomagméreteknél beszélünk, és az 576 byte-ot azért mondom, mert az 576 byte az, amit minden egyes IP eszköznek IPv4 protokoll kompatibilitás esetén képes kell tudni átvinni fragmentálás nélkül.
hát ezek szerint a többi tunnelnek is van valamilyen overheadje, amit lefoglal az IP csomagunkból. Így van. Ezekről beszéljünk a jövő héten, mert most már fragmentálnunk kell ezt a videót, mert túl hosszúra nyúlt. Jövő héten újra találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!